mondta neked itt van a trűsicska. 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 Én is a kettestvérem. Nézd a kamerába. A kettesben? Hello! Nézd meg a csendéletet. Itt egy zokni, hónajstív, körömragasztó, cigi Nescafé, sapkon, gyomor sapkonról. Mi ez? Pénissúzó. Várjál, olló, feltöltöket, de ezt innen kéne venni. És ez itt a girly room. Ez itt a girly room. Kriszti, gyere! Gyere, Krisz! Így alszunk! Így alszunk mi! Így élünk mi itt kinetában. Gyere ide a girly roomba! Egy kis vizet csinálnak. Ne várjál a Figo babák! Megnéznéd a plásámat, a bőröndöt? A bőröndöt mindenképp, mind a három bőröndöt itt szépen lassan, de... Azt nem akarom! Oda is menjél Mindenhova. De hogy minden van csukva? Igazából, de szemét vagy ne! Hallod? Ja. Zokesz. Zokesz. A pénissúlyzódat légy szíves, tehát azért magadat is buktasd már lenne, csak Pénissúlyzódat? hogy élj még? Ez hülye, de láttál már ilyet? Nem. Én még nekem ez új, pedig azért nem mutattam ám is, vagy ilyen dolgokon meglepődni, de ezt érdemes. Nem tudom, hogy funkcionál. A Brigi éjszakai sapkája, mert az éjszaka pályázta a fejet felhozza magára. Ezt használtad már? Nem Akkor kiveszed? Ha nem nem. veszel, Ennyit bírsz, de... Ott azt is. Hogy kell fölkérni a webkamerás témára, hogy lássam őt? Ez mi nem könnyű már? Miért nem látom a tesómat? Segítsetek már!